Sziasztok! Én már elkezdtem a magvetést és a gumós, rizomás növények szaporítását. Mindent elvethetsz, elültethetsz később is, még semmivel nem vagy elkésve, de minden növénynél elmondom a tudnivalókat. Januárban még nem sokféle magot szoktam elvetni. Semmiféle mesterséges megvilágítást nem használok, hanem egy hatalmas ablak melletti galériás részen nevelem a palántáimat. Ablakpárkányon ugyanígy lehet nevelni őket. Elvetettem a csölipaprikákat. Ezek nagy részének hosszú a tenyészideje, így érdemes február közepéig elvetni őket. Az édes paprikákat ilyenkor még nem szoktam elvetni. Ha nincs megfelelő megvilágítású helyed, akkor inkább várj vele, mert megnyúlnak a palánták. A szaporító ládába, mikor beleteszem a földet, akkor lenyomkodom, hogy egyenletes, síma, ülepedett talajfelületem legyen. Ez amúgy minden vetésre vonatkozik. Meleg, fűtött helyiségben tálcába vetem a magokat, 1,5–2 centi mélyen. Attól függ, hogy mennyi helyed van, ne lehet egyesével is vetni a magokat, de mehet több mag is egy helyre, viszont ekkora palántákat szét kell majd tűzdelni, pikírozni. Én a saját magam által szedett magokból 2 szemet szoktam egy-egy rekeszbe tenni, mert mindig 2-esével ültetem ki a palántákat. Így szoktam meg, és szeretem is, mert a tövek tartják egymást. Vásárolt magukból több kerül egy-egy rekeszbe, mert azok nem mindig csíráznak olyan szépen. Elő is lehet csíráztatni a magokat, de én nem szoktam. Beöntözöm, és 20 fok feletti hőmérsékleten tartom a kelésig. Melegebb időben gyorsabban ki kell. Én estére a sparhágyba beszoktam gyújtani, és olyankor a galérián 25 fok is van. Csak spriccelve öntözök, és ügyelni kell arra, hogy soha ne száradjon ki a föld, de túlöntözni sem szabad. Érdemes fóliával letakarni, így biztosítjuk a kellő páratartalmat. Ha nincs fólia, akkor folpak is megteszi. De vannak olyan palántázó tálcák, melyeknek van műanyag teteje. Kelés után a paprika takarást eltávolítom, és általában ilyenkor már olyan az idő, hogy elegendő fényt kapnak a növények. 8–14 nap alatt csíráznak nagy általánosságban a paprika magok, de az függ attól, hogy milyen hőmérsékleten vannak. Nekem most a 8 napja elvetett magok már kezdenek kibújni. Most vetettem el a gumós zellert, szárzellert és a metélő zellert. A metélő zellert szabad földbe is el lehet vetni márciusban, és nagyon szépen ki szokott kelni. Gumós zellerrel sem vagy elkésve, március közepe is tökéletes még. A zeller hosszú tenyészidejű növény, és 5–6 fokon ugyan már csírázni kezd, de jobb, ha melegebb van. Így én itt is tartom a 20 fok feletti hőmérsékletet. A zeller lassan csírázik, akár 2–4 hét is kellhet neki. Egy-egy rekeszbe ne kerüljön több 2–3 szem magnál. Lehet sűrűbben is vetni, de én ezt nem szeretem, mert nagyon időigényes a palánták szétültetése. Öntözni csak spriccelve szoktam, hogy a magok ne mosódjanak ki. Én kézi permetezőt használok erre a célra, de kézi spriccelő is tökéletes. A szaporítóládát fóliával lefedem, így könnyebb, nedvesen, párásan tartani a magokat. Csírázás után a takarást eltávolítom. Most szaporítottam a tormát. A boltokban, piacokon már most kezdik árusítani. A gyökeret feldaraboltam, kicsit ferdén teszem a gyökereket homokkal kevert földbe. Gyorsan kihajt, így ezt az év későbbi részében is lehet szaporítani. Rendszeresen kell öntözni. Gyömbért is ilyenkor szoktam elültetni. Olyan rizómákat vásárolok, amin jól kifejlett csíraszemek vannak. Gyömbért feldarabolom úgy, hogy minden részen legyen legalább 2 darab szem. 1–2 napot szikkadni hagyom, majd földbe teszem úgy, hogy ezek a szemek kilátszódjanak a földből. Ügyelni kell arra, hogy mindig nedves legyen a talaj. Nem fontos feldarabolni a gyömbért, de itt több növényem lesz. Ha van elég helyed, akkor lehet azonnal nagy cserépbe is ültetni. Nekem nincs, így kis cserepekbe teszem, és majd amikor kihajtott, akkor átültetem. Lehet szabad földbe is tenni, de mivel hosszú a tenyészideje, érdemes nagy cserépben, ültetővödörben termeszteni, vagy palántának előnevelni, és a májusi fagyok után kiültetni. Hasonlóan szaporítom a kurkumát is. A rizómákat feldarabolom, ügyelve arra, hogy minden darabon legyenek csíraszemek. Ez sem fontos darabolni, csak itt több növényem lesz. Darabolás után 1–2 napig szárítom, majd földbe teszem úgy, hogy a szemek a földből kilátszódjanak. Rendszeresen öntözöm. Ezt is lehet azonnal nagy cserépbe vagy ültetővödörbe tenni. A májusi fagyok után cserepestől a szabadba kivinni. Nem ajánlom a szabad földbe való ültetést, mert nagyon hosszú a tenyészideje, így mikor jönnek az őszi lehűlések,
akkor könnyen be lehet védett helyre vinni. Az édes burgonyát is érdemes ilyenkor már előkészíteni. Régebben vízben csíráztattam, erről van is fent videóm. Most már úgy nem csinálom, mert nem tartom praktikusnak. A batátát 15 fok körüli helyen papírdobozokban, sötét helyen tartom. Ilyenkor kiveszem őket a dobozból, és fényes, meleg helyre kerülnek. A saját házi batáta könnyen elkezd hajtani, de ha boltból veszed, annak több idő kell, így azt ajánlom, hogy február végéig vásárold meg, hogy legyen idejük hajtásokat hozni. Ezeken nekem már vannak pici hajtások. Kicsit szoktam várni, hogy nagyobbak legyenek, utána ültetem el őket. A batáta márciusra már nagyon szép hajtásokat hoz, és ilyenkor földbe kerülnek úgy, hogy a gumó ne legyen teljesen föld alatt, mert úgy könnyen elrohadhat. Május közepére gyönyörű palántáink lesznek így. A csajoti tökömből is van, ami nagyon csírázni kezdett, ezt földbe teszem, a többit még később ültetem el. Úgy kell a növényt elültetni, hogy ne legyen teljesen föld alatt. Lehet kisebb cserépbe is tenni, mert eddigi tapasztalataim alapján nagyon jól bírja az átültetést. Egy-egy növényen akár 80 tök is teremhet, és nagyon finom íze van. Ti milyen növényeket ültettetek, vetettetek el? Köszi, ha megírjátok, további szép napot, sziasztok!